Nemrégiben indult el az RTL Klub új napi realityje, a Farm. A helyszínül szolgáló múlt századbeli tanyának kiválasztott játékosoknak embert próbáló körülmények között kell majd bebizonyítaniuk, hogy kemény fából faragták őket. A kitartás nagyon fontos, hiszen a főnyeremény 20 millió forint. Ám a bekerült játékosok létszáma hamar megfogyatkozott. Többen nem voltak vele tisztában, mit is vállalnak a beköltözéssel. Így legutóbb például a Farm modell szépfiúja Márk is bedobta a törölközőt. A helyére érkezett Gábor. Gábor Szihalmon él a szüleivel és a testvéreivel. A fiatalembernek egy igazi nagy szenvedélye van, az pedig a testépítés. Otthonában ő a helyi gyúrós klub elnöke. Gábor barátnője várja itthon, így semmi sem tudja elterelni a figyelmét arról, hogy mindent megtegyen a győzelemért. Megkerestük az újdonsült farmlakó szüleit otthonukban, hogy megkérdezzük őket is, mit gondolnak Gábor szerepléséről. Hogyan fogadták önök, amikor Gábor elmondta idehaza, hogy ő szeretne bemenni ebbe a reality showba? Hát először meglepődtünk, aztán utána támogattuk. Ön is támogatta? Igen, teljes mértékben. Amikor végül kiderült, hogy be is kerül, és ugye sikerült bejutnia a műsorba, és ugye összecsomagolt, elindult, azt hogyan élték meg? Én nagyon féltettem, bár ő már egy felnőtt ember, önálló akarattal, de azért még mindig féltem. Gábor konkrétan mi hajtotta arra, hogy benevezzen erre a műsorra? A nyeremény, vagy esetleg a kihívás is mozgatta őt? Hát azt szeretné, hogyha kikerülne a szürke hétköznapokból, ha főnyeremény nem is, de ismertséget szerezne, az országos ismertséget. Gábor alapvetően idehaza is kivette a részét ezekből a kerti munkákból például, vagy a ház körül sokat segített? Nagyon sokat. Hát ha jól emlékszek, 9 éves kora óta vezeti a traktort. Rendszeresen járt szántani, sőt a mostani főnökénél is nagyon sokat segít a ház körüli munkákba. Traktorozik, állatokat ellát, úgyhogy neki ez nem újdonság. Rendszeresen nézzük a műsort, és mielőtt elment, még akkor kicsit oktatgattam is, hogy mire figyeljen oda jobban, hogy viselkedjen, hogy minél továbban maradjon, esetleg még meg is nyerje a játékot. És hogyha Gábor megnyerni a játékot, ugye a 20 milliós főnyereményről beszélünk konkrétan, akkor vannak már neki konkrét tervei? Tehát voltak álmok, amiket ebből szeretne ő már így konkrétan megvalósítani? Én arra emlékszek, mikor azt mondta, ha megnyeri a főnyereményt, nem tudom hány hektár földet szeretne venni és gazdálkodni.